Boldog hallagó diákok. Jaj, de boldog. És így nyilván. Tényleg már megy. Hogy is sikerült. De! Gyorsan megy. Gyorsan megy. Kérjél van valami ükség. Pluszba szaladját be. Itt van időt látni, hogy a büfén meg vágjuk. Hagyjátok ki a helyet, meg Igen. Ott van a jelöl. Az ajtóra. Ott van valahol. Olák idegesítek a most mondják, hogy szoktam érteni. Azt csináljuk. Csak egyet, mit is egy van. És Miró, Elhangult a zene. Igen? Majd ezt. Hát, Jimmy, még 3 év aztán már te is elsz. De, láttam. Oké. Béláikat láttad? Nem. Náluk vágyunk. De meg itt vannak valahol. ez itt ajánl. Másik is kicsoda. Ott a Jimmy. Jó, hogy nem húztál a fejből. Egy bány. Jó, olyan Sok szeretettel köszöntöm vendégeinket, tanárainkat, ballagó és alsóbb-ékolymos diákjainkat. Kérem, hallgassák meg ballagási műsorunkat. Kedves ballagó diákok! Eljött az idő, mikor utoljára halljátok a cseggőszót,
amit a 4 év alatt már úgy megszoktatok. Ez a dallam most a búcsút jelenti szeretett iskolátoktól. El kell hagynatok azt a helyet, ahol az elmúlt 4 év nagy részét töltöttétek. Ha visszagondoltok, bizonyára mindannyiótoknak nagyon sok emléke van erről az időszakról. Mindenkinek vannak szép élményei, amit sokat mosolyog, bizonyára olyanok is, amikre nem szívesen emlékszik. De ezek az együtt töltött évek mindenki életének részévé váltak. Megmaradhatnak a régi barátságok, már az osztály talán most utoljára van együtt. Hisz, ahogy mondani szokták, mostantól kiléptek a nagybetűs életbe. Van, aki dolgozni fog, van, aki tovább tanul. De a további diákélet nem olyan lesz, mint amilyen eddig volt. Mindenkinek vannak jó emlékei az osztálykirányzásoktól is, ahol nem kellett a tanulásokra gondolni, de mégis együtt volt az osztály. Jó volt, lehetett beszélgetni, nevetni, és közben alkalom volt megismerni a társakat is. Azt hiszem, most, hogy eljött a búcsú ideje, mindenkiben van egy kis szomorúság. Bármennyire szívjuk is az iskolát, ilyenkor valahogy mégis minden megszépül. Lezárul egy korszak, ami már megismételhetetlen. Az évek múlásával a padok, a telelések, a puskák emlékei nem tűnnek el emlékezetünkből. Az iskolát, tanáraitokat, kisebb diákokat, minket ne felejtjetek el, és persze azt a tudást sem, amit tanáraitok megpróbáltak átadni, hogy azt később az életben hasznosítani tudjátok. És a legfontosabb, bármi történt is, bármi történjen is, mindig előre nézzetek. Ballagó diáktársainktól pedig Pierre Curie szavaival búcsúzni. Az élet egyikünk számára sem könnyű, de nincs semmi baj, ha az embernek van kitartása és főleg önbizalma. Hinnünk kell, hogy tehetségesek vagyunk valamiben, hogy ezt a valamit bármi áron is, de el kell érni. Köszönöm. A diákok egyik legszorongatóbb időszaka a bizonyítványosztás. Ennek irodalmi bemutatását hallgassák meg. Részletek Karinti Frigyes Tanár úr kérem című könyvéből. A bizonyítványt magyarázza Geri Zsolt, 10. E-osztályos tanuló. Bizonyítványom, részletek. Hát kérem szépen, először is, ez még nem végleges bizonyítvány, ez csak aféle lenyomat, amit ideiglegesen kiosztottak nekem. Hogy ma van a féléves bizonyítványnak, az nem jelent semmit. Többiek tényleg kikapták a bizonyítványt, de az enyémet föl kellett küldeni a minisztériumba, mivel tévedések kerültek ki, amiket sürgősen orvosolni kell. Az osztályfőnök úr, amikor ideadta nekem a bizonyítványt, beszédet tartott. Kicsit zavarban volt, és tiszteltette a papát. Kérlek, kedves Bauer, mondta, légy szíves, közölt szüleiddel, miszerint sajnálatos tévedés történt a bizonyítványoddal. Hibás adatok csúsztak bele. Ne haragudjanak ezért a tévedésért, az igazi bizonyítványt csak hamar kiállítjuk, egyelőre kérhetem őket, hogy írják alá ezt, amit másképpen kell érteni, 1-es helyett 2-est, 2-es helyett 4-est, majd ha letette a vizsgát, akkor az összes bizonyítványokban kiigazítják az osztályzatokat igazi osztályzatokra. Most egyelőre kérheti a papát, ne tessék haragudni egyelőre, és üzeni, hogy én 4-szer feleltem történelemből, egyszer aláhúzott 3/4-re, egyszer 5-ösre sarkapályán, melynek egyik gyújtópontjában a nap van, és ez a Newton érdeme. De akkor a mellette ülő fiúval összetévesztett, akinek 2/3 van fizikából. És nekem írta be véletlenül, akkor szóltam, a tanári kar megnézte a noteszt, mondta, hogy tényleg a Csekonics helyett írta be véletlenül. De ez most már nem lehet kiigazítani, mert ebből neki a kormánynál kellemetlenségei támadnak. Nagyon kér, hogy ne tiltassam a dolgot most egyelőre, és tegyen meg neki, hogy most egyezzen bele a 3-asba Steinmannnak. Maga viseltből? Azért van 4-es, mert ha van 3/3-as, akkor nem lehet magaviseltből se 5-ös. Hanem akkor külön bizonyítványt adnak ki magaviseltből, amit postán küldenek el a szülőknek. Ez nem 3-as, ez 4-es. Csak hogy az osztályfőnök úr olyan furcsán írja a 4-est, hogy véletlenül begömbölyíti a végét a 4-esnek. Csak a vezetéknevet tessék aláírni. De mostan már ne tessék bemenni az iskolába. A kaput kiemelték. Most átalakítják. De nincs kapu. Nem lehet bemenni, majd egy-két hét múlva.
Hallgassák meg a 4. osztályosok búcsúbeszédét, elmondja Serkőző Mihály, 12. B osztályos tanuló. Tisztelt egybenültek! Iskolánk vezetői, tanárai, búcsúzó diákok, kedves szülők, rokonok, ismerősök. Különleges nap ez a mai. Összegyűltünk, hogy közösen zárjuk le életünk talán legszebb időszakát. Ma minden ünnepélyes. Az alsósok megilletődötten állnak, a szülők sírnak, a tanárok szemében pedig meghatódott csillogás látszódik. Ma az élmények közül, melyeket közösen szereztünk, csak a jó, a szép marad meg lelkünkben, a rossz emlékek elhalványulnak, eltűnnek egészen. Összeszoruló szívvel búcsúzunk a középiskolától, melynek 4 évét az érettségi fogja lezárni. Búcsúzunk tanárainktól, akik ha nem is mutatják, legbelül egész biztosan büszkék ránk, ahogy itt állunk, elegánsan, komolyan, magabiztosan. Búcsúzunk a barátoktól, kikkel jóban rosszban együtt voltunk. A ballagó diákok nevében szeretném megköszönni az iskolánknak, tanárainknak azt az áldozatos, önzetlen segítséget, mellyel legjobb tudásuk szerint készítettek fel az érettségire, hogy majd a nagybetűs életrögös útján is büszkén megállhassuk a helyünket. És most Lao Tse idézetével búcsúzunk. Okos, aki érti az embereket, aki önmagát érti, ihletett. Hatalmas, ki másokat legyőz, aki önmagát legyőzi, erős. Aki törekszik, nincs hiány akaratnak, aki megelégszik, gazdag. Aki nem veszti természetét, hosszú életű, ki nem veszíti emlékezetét, örök életű. Köszönöm szépen. Megkérem Serkőző Mihályt, hogy tűzze fel a 4-esek emlékszalagját az iskolazászlóra. Vörös Sándor a Múlt naplója című versével néhány útravaló jó tanácsot adnánk át ballagó diáktársainknak. Elmondja Benz Miklós, 11. C osztályos tanuló. Vörös Sándor, a Múlt naplója. Ó, a jövendő könnyű lobogója, minden jöhet, üdvösség, kárhozat. Ó, a múlt domborművű koporsója, a sokból egy történt, nincs változat. Minden csak önmagának talmi képe, hisz elmálik, emlékesen marad. De nézz a múlt termet jégtengerébe, ott megrögződött minden mozdulat. Előbb elfújhatsz házat és hegyormot, mint egy tegnap elhamvadt tolpihét. Örök arcukat mutatják a dolgok a múltban, nem másít rajtuk a lét. Végezetül hallgassák meg Koronka Lajos igazgató úr köszöntőjét. Tisztelettel köszöntöm kedves vendégeinket, kollégáimat, diákokat, és elsősorban természetesen titeket, kedves ballagók. Hosszú és bizonyára sokatok számára nagyon nehéz út vezetett eddig. Eddig a percig, amit régóta vártok. Most mégsem visszafelé néztek, ebben biztos vagyok, hanem előre. Előre, mert karnyújtásnyi távolságra van tőletek az az élet, amiben végre megvalósíthatjátok saját terveiteket. Ti döntötök a saját életetekről, ti előttetek az élet. Azonban mindaz, ami mögöttetek van, akár mi is az,
ott van mögöttetek a maga valóságában, teljességében, lezártságában, úgy, ahogy az előbb meghallgatott gyönyörű szép Vörös Sándor vers írta. Azonban, hogyha ez a múlt, ez kizárólag ennyit tartalmaz, hogy lezárt és megváltoztathatatlan, akkor nem érdemes vele foglalkozni. Én azonban azt gondolom, hogy ez a mondatnak csak az első fele. Van a mondatnak egy második fele is. Egy második fele, mert ezt a múltat valaki szemléli. Ti, mi mindannyian, és mi változunk. És ha mi változunk, akkor ennek a múltnak mindig újra és újra egy másik oldalát látjuk meg, és az azt jelenti, hogy ez a múlt mindig újra és újra valami mást üzen nekünk. Valami többet, valami újat. Én azt gondolom, hogy ez az üzenet, ez olyan, amit meg kell hallanotok és meg kell látnotok. 10 év múlva ezeket a középiskolás éveket egész biztos vagyok benne, hogy másképp fogjátok látni, mint most. Erre mi idősebbek vagyunk a tanúk. Ugyanúgy, ahogy a ti egyéni sorsotokkal ez a helyzet, a közös múltunkkal is ez a helyzet, évről évre megtartjuk az ünnepeinket, olyan ünnepeket, amire talán sokan azt mondják, hogy ezek az ünnepek már nem mondanak nekünk semmi újat, hiszen a történeteket 100-szor hallottuk. Újra és újra évről évre meghallgatjuk őket, mit hallhatnánk belőle. És én azt gondolom, hogy aki évek óta semmi újat nem hall az igazán nagy ünnepekből, annak saját magát kell egy kicsit megvizsgálnia. Vajon nem ő vele történt-e meg az, amit Vörös Sándor ír, hogy bezáródott, nem változik semmi. Egy kicsit maga is múlttá vált. Ha mi magunk változunk, akkor ha a múltat nézzük újra és újra, mindig más oldala tárul fel, és ennek a múltnak mindig újabb és újabb üzenete van, lehet a számunkra. Mostanában, ha a közös múltunkat vizsgáljuk, akkor leginkább az 1000 évvel ezelőtti államalapításra szoktunk emlékezni. Sajnos, ha az ember a televíziót nézi, közhelyeket hall többnyire, pedig meg vagyok róla győződve, ez az 1000 évvel ezelőtti valóban dicsőséges államalapítás ennél sokkal többet mond. Nem azt mondom természetesen, hogy nem mondja mindazt, amit a televízióban hallunk, a rádióban hallunk róla, hiszen óriási dolog az, hogy 1000 éve ez a nemzet egy olyan államban él, amit 1000 évvel ezelőtt alapítottak, és azóta folyamatosan, szinte azonos elvek szerint működik, és fent tudott maradni a történelem viharai közben, de én azt gondolom, hogy ennél lényegesen többről van szó. Nagyon sok példát hozhatnék, hogy alátámasztam, amit mondani szeretnék. Hozhatnám István király intelmeit, és nagyon sok egyebet. Én azonban most szeretnék kiragadni egy nagyon apró mozdulatot. Egy olyasmit, amit egy 1000 évvel ezelőtt élt, egészen átlagos és kicsi ember üzen nekünk, a mai Magyarországon élő, szintén nagyon kicsi közembereknek. Szent Gellért püspök a magyarok legendájában leír egy történetet. Ez a történet arról szól, hogy amikor Gellért püspök ment valahova az akkori Magyarországon, hallotta, hogy egy kézimalomban őrlő asszony énekel. És abba hagyta a tevékenységét, és odafigyelt erre az asszonyra, és megdöbbentette azt, hogy ez a nehéz fizikai munkát végző asszony milyen örömmel végzi a munkáját. Elgondolkozott rajta, és le is írta ezt a történetet. Leírta ezt a történetet azért, mert valami olyasmi derül ki ebből az eseményből, ami nekünk is ma érdemes elgondolkozni. Hogy létezik? Létezik-e egyáltalán, hogy az ember a munkájában örömet talál, a nehéz munkájában örömet talál? És mi mai emberek, akiknek a gondolkodásunkban szintén központi helyet foglal el az öröm, csak hogy ezt az örömet egészen máshonnan várjuk, mert kívülről megpróbáljuk megszerezni még több pénz, még modernebb autó, és sorolhatnám tovább mi minden, ahhoz, hogy az örömet megszerezzük, egyetlen egy dologra talán nem gondolunk, hogy a mindennapi munkának is lehet öröme. Pedig van rá példa, ma is. Amikor a Gatter kiállításra készülődött iskolánknak egy néhány tanulója és tanára, engem nagyon megrendített az ő munkájukban valami, amit még nekik sem mondtam el, de most elmondom mindenkinek. Az, hogy ezt a munkát micsoda örömmel végezték. Nem mondtam nekik,
de nagy gyönyörűséget okozott nekem. Pedig ez a munka fáradtságos volt, nehéz volt. A kiállítás megnyitása előtt még az utolsó éjszaka is dolgoztak vele néhányan, pedig nyilván álmosak voltak, de csinálták. Nem kényszerből, hanem azért, mert gyönyörűségük telt a munkájukban. Szerették ezt a munkát, és örömet okozott neki. Úgy látszik, nem csak 1000 évvel ezelőtt találkoztunk ilyen történettel, hanem ma is. Persze válaszolhatná erre akárki, hogy igen, de ilyen igazán szép munkák ritkán adódnak az ember életében. Bizonyára így van. De erre hadd mondjak válaszként egy szintén 1000 évvel ezelőtti idézetet, nem egészen 1000 évi, de majdnem 1000 évvel ezelőtti, minden esetre egy középkori nagy egyéniség, Eckhart mester mondta azt, hogy az öröm a belső valóságunk része. Az öröm belső valóságunk része. Nem kívülről jön az öröm, és nekünk be kell habzsolni, meg kell szerezni magunknak még többet, még többet. Az öröm ott van bennünk legbelül. Kaput kell nyitni kifelé, hogy a külső valóságunknak is részévé válhasson az öröm. Az 1000 évvel ezelőtti malomban őrlő asszonynak a története ezt példázza. Én valószínűleg tartom, hogy amikor ezt a nehéz munkát végezte, akkor eszébe jutott az a finom meleg cipó, ami el fog készülni az ő kezemunkája nyomán. Valószínűleg elmosolyodott, és elkezdett énekelni. Mert a benne lévő, a belső valójában levő öröm kaput talált kifelé, a külső valójává vált, és ez nem csak neki okozott aztán már örömet, hanem ennek az idős püspöknek is, aki leírta, és ezáltal üzenetté vált nekünk, 1000 évvel később élt utódainak. Azt hiszem, ez a történet nagyon jól példáz valamit, hogy a múlt, ahogy Vörös Sándor írta, valóban lezárult. Eseményeiben, történeteiben nem változtatható meg. De ha mi változunk, újra és újra megvizsgáljuk ezt a múltat, akkor a mi változó valóságunkon keresztül új és új üzeneteket hordoz. És az az új és új üzenet, ha megértjük, hozzásegít minket, hogy tovább változzunk. Abba az irányba változzunk, ahol valóban az örömünket megtaláljuk többek között a munkában is, és ezáltal ez a gyönyörű szép szakma, amit ti ebben az iskolában tanultok, nem egyszerűen a munkátok lesz, nem egyszerűen a feladatotok, amit meg kell csinálni, hanem több ennél. Olyasmit kaptok általa, amit más emberek talán nem kapnak meg a munkájukban, vagy talán még más egyébben sem, az életüknek a kiteljesedését, az életüknek az örömét. És hogyha idáig eljutottam, akkor hadd említsem meg név szerint is azt a néhány tanulót, aki ezt a nagyon szép kiállítást megcsinálta, és hadd dicsérjem most meg őket az iskola egész nyilvánossága és vendégeink előtt is. Cser Szabolcs, Moravcsik Zoltán, Ciráki Péter, Somodi Csaba, Lukács Barnabás, Morva Imre, 12. C-osztályos tanulók, Pátkai Bence, Simon Gábor, Pádár Zoltán, 13. A-osztályos tanulók. És hadd dicsérjem még most meg a néhány kiemelkedő tanulóját iskolánknak, Bleiher Balázs 13. A, Simon Gábor szintén 13. A-osztályos tanulókat, akik az országos szakmai tanulmányi versenyen értek el nagyon szép helyezést, Juhász Dávid 13. B-osztályos tanulót, aki az iskolai szakmai tanulmányi versenyen lett első. Valamint szeretném Imre Róbert 13. B-osztályos tanulónkat megdicsérni, aki szavaló versenyen ért el nagyszerű eredményeket. Kívánom, hogy iskolánk minden tanulója, de minden vendége számára is az az üzenet, amit az 1000 évvel ezelőtti magyarok nekünk a mai napon üzentek, váljon valósággá, életének valóságává, és jegyezzék meg azt a tanulságot, amit ezen keresztül megjegyezhetnek, és próbálják meg ebben szemlélni a jövőben is az elmúlt saját életüket, de a mi közös életünket is. Köszönöm szépen!